Digitális eszközök miatt egész más típusú konfliktusokról beszélünk. Tehát elerőtlenedik ez a generáció, emiatt jönnek az, hogy a HR-esek panaszkodnak, hogy nem kitartók a gyerekek, hogy gyorsan akarnak előrelépést, fél év alatt akarnak csúcsra jutni. Hogy egyre több ember tudott írni és olvasni, az rombolta a memóriát. Itt van a kulcs, hogy a gyerekeinknek a természetet, nem tudom másképp kerülni, közelebb kell hozzuk őket a természethez. A legjobb coach az a természet. Ilyen az világtörténelemben nem volt, hogy az összes ember kénytelen akarattal a képességét fenntartani. Ha te bemész valahova, akkor köszönsz oda, ugye? A mai gyerekek nem köszönnek, mert nem tanították meg őket köszönni, és ennek is értem ezt, hogy komplex, mert szegények miután ugye egész nap majdnem droidként élik a telefonukat, nem tudnak már verbálisan úgy kommunikálni. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz, ahol igazságot keresünk. Nem mindig találjuk meg, mert morzsákból rakjuk össze az igazságot, és erőt is keresünk a cselekvéshez. És a cselekvésen van a hangsúly, de ahhoz, hogy mi cselekedni tudjunk, ahhoz tényleg meg kell vetnünk a lábunkat valamilyen olyan információkon, amit stabilnak hiszünk, és ezt a stabilitást keresünk azáltal, hogy leégetjük a tisztító tűzzel a salakot, és valami lényeget keresünk minden egyes adásban. És köszönöm szépen, hogy ismét elfogadta a meghívásunkat Hajdú Zoltán, aki közgazdászként és HR szakemberként és sportemberként óriási teljesítményekkel maga mögött a mentális megerősödés embere. Tehát a szervezeteket, csúcsvezetőket, csúcssportolókat is ugye több éven át a magyar válogatott, a Rossi kapitány mellett a magyar válogatottnak a mentál trénere is volt. Tehát alapvetően azt is mondhatnám, hogy ő a teljesítmény, a bennünk rejlő teljesítmény maximális kihozatalának a szakembere, de talán ezzel azt is mondhatnám, hogy az önkiteljesedés maximumalizálásának minden egyes ember szeretne önkiteljesedést, és ennek a szakembere. És ennek ma egy generációs vetületét szeretném felhozni, mert van egy generációk közötti szakadék, amivel küszködik az idősebb generáció, azért küszködik, mert úgy gondolja, hogy ő felelősséggel tartozik, és ő nincs meghallgatva, és nem tudja átadni az értékeit. Az ifjabb generáció talán nem küszködik, mert ő meg tudatlanul azt gondolja, hogy neki nincsen erre szüksége. De mégiscsak ott van ez a generációs eltávolodás, ami soha nem volt ilyen mértékű a generációk között. Köszöntelek, és hogy látod te? Létezik-e generációs elgyengülés? Nagyobb-e most az elgyengülés, mint az évezredek során bármikor? Van-e itt gond, vagy nincs? Mert ez is egy vita tárgya. Köszönöm a meghívást, és üdvözlöm a nézőidet. Szerintem van egy nagyon nagy, ami fundamentálisan különbözik a korábbi generációs konfliktusoktól. Az a probléma, hogy azt látom, legalábbis az én szempontomból azt problémának látom, hogy azt mondják, hogy ez ugyanaz, mint ami eddig volt. És ez szerintem totálisan más. Tehát ugye eszembe jut, hogy melyik görög szerző, lehet, hogy az Arisztotelész volt, aki leírta egy idézetbe, hogy ezek a szemtelen fiatalok, akik nem tisztelik a stb. És hogyha valaki nem tudja, ugye ez mint hogy egy mai kor lenne. Tehát ez egy normális dolog, minden apa megéli azt, megélte korábban is, hogy amikor 16-17 éves fiában a tesztoszteron kezd csúcsra jutni, akkor ott megjelenik az új útkeresés, és ennek megvannak a gyakorlatai, hogy kezeljük. Ami most az elmúlt 20 évben jellemző, az nem lehet megkerülni a kérdést, hogy a digitális eszközök miatt egész más típusú konfliktusokról beszélünk. Tehát elerőtlenedik ez a generáció, emiatt jönnek az, hogy a HR-esek panaszkodnak, hogy nem kitartók a gyerekek, hogy gyorsan akarnak előrelépést, fél év alatt akarnak csúcsra jutni, és mentálisan tönkre is mennek, ha ez nem sikerül. Tehát igen. Egyszerűen a maga az élet normál tempóját sem akarják elfogadni, de nem csak nem fogadják el, és feszegetik, mert hogyha feszegetnék, akkor lehet, hogy erősebbek lennének, hanem egyszerűen tönkre mennek bele, tehát mentális problémáik lesznek, kiégének, vergődnek, tehát sok-sok gondot okoz ez nekik. Abszolút, és valahol nekünk is felelősségünk szülőként
meg idősebb X generációsokként, hogy magunkra nézzük, hogy mi ezt hol rontottuk el. Miért adtunk nekik rossz példát? Miért nem szóltunk időbe? Tehát, hogy ne fertőzzem már sem magam, sem a gyerekeimet médiával. De millió dolgot viszont valószínűleg elrontottam én is, és ezt kell, ez egy állandó erőpróba és önvizsgálat, hogy ha nem vigyázunk a gyerekekre, és ez tök egyszerűen bebizonyítható, akkor a mentális betegségek fognak ugrásszerűen. Hát már megugrottak a statisztikák. Tehát ilyen 20-30%-os penetrációkat hoznak különböző kutatások, hogy annyi gyerek fog mentális szakemberhez fordulni, ha lesz erre felvevő kapacitás, mert jelen pillanatban azt hallom, hogy még a gyerekpszichiáterek se tudják a gyerekeket fogadni, vagy ha egy függőséggel problémás gyereket le akarnak szoktatni, akkor 3 hónap múlva adnak neki időpontot. Hát mert nincs szakember, és nincs jó szakember, mert a probléma az, hogy minél több segítségre szoruló ember van. Ma már a segítő szakma talán a legkiterjedtebb, tehát már a gyerekeket elkezdik a korai fejlesztő, a késői fejlesztő, igen, a logopédus, a mozgásszervi, utána a felnőtteknek a párkapcsolati, a munkahelyi, a vezetői, a nem tudom milyen coach támogatás, mindenre kell. Gyakorlatilag egy ember mellé kéne 3-4 ilyen tanácsadó, annyira, de ez egy valóság, és minél több ilyen igény lesz, annál jobban felhígul maga a segítő szakma, ez látszik. Tehát olyan emberek, akik sokat jártak pszichoterápiára, azok elmennek már pszichológus képzőbe is, és akkor pszichológussá válnak. Úgyhogy a saját életük még azóta is romokban van, de annyira megszerették most nem akarok ebbe belemenni. De belemehetsz, én így jártam, konkrétan van kisgyerekem, és egy üggyel a feleségem megkeresett egy gyerekpszichológust. Én nem voltam megelégedve azzal, amit hallottam, amikor ő elmesélte, hogy milyen volt, és a következő megbeszélésre elmentem, és beigazolódott a félelmem, vagy a sejtésem, hogy egy csinos 35 éves hölgy ült velem szembe, és kezdte a tipikus sztereotípiákat mondani a gyerekre, és egyet kérdeztem fel, hogy hölgyem, ennek van gyereke? És gondolhatod, mi volt a válasz? És abban a pillanatban mondtam az asszonynak, hogy keressél valakit, akinek van real, valid tapasztalata. Is. Szóval visszatérve a generációs különbségekre is. Van egy nagyon fontos dolog, amit mondtál, és erre azért szeretnék kitérni, mert én újra meg újra látom, lehet, hogy talán nincs különbözőség közöttünk, hanem egy másik aspektusát a mi generációnk felelősségének, mert könnyű azt mondani, hogy hol voltunk mi. Mi egyrészt számunkra is újdonságok voltak ezek a technikák, másrészt ezeknek a beruházásoknak, tehát a social media, a játékkonzol beruházásoknak, a nevelés eltérítésének, hogy másképp kell nevelni, és már nem szabad úgy, nem szabad így, és ennek különféle módszerei vannak. Minden ilyen eltérítésnek rengeteg tudós validálta a pozitív hatásait. Azért, hogy ez üzletileg menjen. Én ezt korrupt tudósoknak hívom. Tehát mi nekünk is újdonságok voltak ezek, és megtöltöttek bennünket is félrevezető információval. Nagyon sok idő telt el, ameddig mi magunk, illetve nem is az egész generációnk, hanem a mi generációnknak egy része kezdett felébredni, hogy hoppá, itt baj van, annak ellenére, hogy egy nagyon erőszakos félrevezetés volt. És a mi generációnknak jó része még most is csukott szemmel sodródik, és csak azokat olvass el, ami azt mondja, hogy nem lesz ebből baj, mert majd a gyerekeinknél magától megerősödnek. Majd meg lesz ez. Hát mi is megerősödünk magunktól, ez nem így van, hanem majd maguktól megerősödnek. A környezettől erősödtünk meg, és pont itt van a kulcs, hogy a gyerekeinknek a természetet, nem tudom másképp kerülni, közelebb kell hozzuk őket a természethez. A legjobb coach az a természet. Ha te kimentél fát vágni, ha kimentél a patak mellett horgászni, akkor ott nem lesz neked szüksége se pszichoterapeutára, se rám, senkire más coachra. Ha ezt minél inkább rendszeresen csinálod. És a közösségbe teszed, akkor a többi gyerek lesz a coach, mert a tükröt rögtön megtalálod, ha nem úgy beszélsz, akkor pofán vágnak mondjuk,
Ez egy csúnyán mondtam, de mondjuk egy 4-5 éves korban ez egy ilyen klasszikus dolog, de 12 éves önszabályozás, korban is. világos. Tehát, hogy ott kezdődik a fő probléma, amivel kezdtük, hogy megjelent egy új mesterséges környezet. De mondok egy másik példát, hogy ne csak a mai világról beszéljünk. Amikor vannak olyan szerzők, és én azért néhánnyal szimpatizálok, és ezt itt elmerem előtted mondani, hogy azt mondják, hogy ott kezdődött a baj, amikor rátértünk a földművelésre. Mikor tértünk rá a földművelésre? 12 000 éve. Tehát magyarul, amikor a vadászat, a harcról, amikor mi egészséges férfiak és amazon nők éltünk, elkezdtünk kényelem miatt, elkezdtünk mezőgazdaságra fordulni. És az a szerző például bemutatta azt, hogy nézzük meg a 4000 évvel ezelőtti szántó egyiptomi egyiptomiakat bemutató hieroglifákat a piramisokon, hogy már ott mutatkoztak a mozgásszervi betegségek. Tehát az mindig egy állandó challenge volt, egy állandó kihívás, hogy az eszközt kell nekem, mert van agyam, van neokortexem, kitalálok valamivel, amivel innovációt csinálok. Miért? Hogy több időm legyen, kényelmesebb legyek. Valószínű az őseink nem véletlenül tértek át a földművelésre, a vadászatról, mert az elég kellemetlen volt minden nap újra menni, sátrakat felhúzni, újra keresni a történetet. Tehát ezt értjük az igényt, csak már akkor jelentkeztek a mozgásszervi betegségek. Én megnéztem azokat a hieroglifákat, és nézheted majd, amit a szántó egyiptominak már látszik, hogy nem jó a testtartása. Tehát az eszköz az mindig fog minket befolyásolni. Nem tudsz teljesen eszköz nélkül élni, emiatt az indikált, vagy javasolt, hogy az eszközöket tudatosan használjuk. Nem mi legyünk az eszköznek a szolgái, az áldozatai, hanem mi tudjuk folyamatosan kezelni ezeket az eszközöket. Itt megy el a dolog. Ezt nem merik kimondani, hogy itt, ha nem segítesz a gyerekednek, most megint egy saját példát kell mondanom, addig tettem erőfeszítéseket, ameddig a gyerekeimet egy erdő mellett nevelem fel. Tehát, hogy erdő mellett lakok, nem volt egyszerű ezt megoldani, egy olyan helyre költözni, de azt tudom, hogy nekem az erdő 5 méterre van. Tehát kinyitom a kaput, és mehet ki a gyerek játszani. És biztos vagyok benne, hogy ez neki pozitív, mert hogy tetszik is. Minden egyes beszélgetés azért igazság és erőkeresés a cselekvéshez, arról fog szólni, hogy egyszerűen olyan világot élünk, hogy csak tudatosan, akarattal, a szándékosan saját akaratodból tudod jól élni. És nézd meg, hogy való igaz olyannyira, hogy minden eszköz, vagy minden ilyen nagy változás egyszerűen veszteséget hoz létre az emberek életével. Például az írásbeliség kitalálása, tehát az, hogy egyre több ember tudott írni és olvasni, az rombolta a memóriát. Persze. Azelőtt kénytelenek voltak az összes családi történetet, a falu történetet, a történelmi történeteket, szájra. A vicceket, a meséket megjegyezni. Így van. De mikor leírták, akkor már nem. És ez egy emberi romlás, hogy neked a memóriád romlik. Tehát nekünk kell ez az eszköz, ez nagyon fontos, de már csak akarattal, szándékosan tudod pótolni azt a képességet, amit ez kihagy. Vagy most például ott van a GPS. Abszolút. Régebben tudtuk, hogy hol van Európán belül Münchenen belül az északnyugati részre megyünk, mert a térképen ezt el tudtuk helyezni. Már úgy elmész a GPS-szel Münchenig, hogy egy mai gyereknek el nem tudná képzelni, hogy hol van. Nem, hogy a városon belül milyen régióban van. Azt mondják, hogy nem is fontos. Pedig ezek mennyire, hogy csak akarattal tudod ki. A férfiaknak a tájékozódási képessége, ami köztudottan erősebb, mint a hölgyeké, mert nekik egész más képességeik erősebbek, például a mikromanagement, az ugye megint evolúciós dolgokból, amikor el kellett menni vadászni, akkor neked kellett tudnod, hogy a másik dombon van-e farkas, vagy nincsen, és a többi is hol vannak. Tehát kialakult egy természetes evolúciós szelekció. Mi történik ma? Utazok a haveраimmal sokszor, nem bírnak már GPS nélkül lenni, és nem tudnak tájékozódni. És visszatérve ugye azért lényeges ez a generációs kérdés ebből a szempontból is, és még egyszer oda akarok kiukadni, hogy nekünk is, tehát olyan hirtelen gyorsult fel az a technológiai, technikai, életmódbéli változásoknak ez a kavalkány, de olyan gyorsulás van, hogy nagyon sok képességet veszítünk hirtelen. Ennyire sokat nem veszítettek az apáink sem, akik mondjuk a 30-as években születtek, vagy 40-ben, vagy a nagyapánkék, akik a 10-es években születtek, 1900, az egyáltalán nem veszítettek ilyen hatalmas mértékben. Például a sok játék, tehát az autóból ki, autóból be, egyszerűen
az izmaink is elsorvadnak, Mozgásszervi hanem betegségek. akarattal tudjuk fenntartani az izomzatunkat is. Tehát 15 000 csípőműtét van Magyarországon évente. Tehát amikor mi, hogy ne vádoljuk önmagunkat, hogy mi elrontottuk, mert ezt én nagyon nem szeretem, mert az van, hogy hát jó, de mindenért mi vagyunk a hibások, és a gyermekeink életük végéig minket fognak hibáztatni. Ez nem egy helyes dolog. Nekünk is, ezt meg voltunk vezetve, a tudósok elévülhetetlen bűneik vannak, akik validálták ezeket a gyógyszeripari, technológiai, mindenféle dolgot, igen, és azért, hogy biznisz legyen belőle, és mi most elkezdünk ébredezni. Az a kérdés, hogy talán ez, ez is egy szakadékot ugye növeli. Talán az, hogy azt mondjuk, hogy gyerekek, mi egyszerre kerültünk a pácba, a gyermekeink, és mi is. Ezért van egy különbség, de nagyon tetszik, hogy ne vádoljuk magunkat, és majd mindjárt mondok egy... Nem mondom, hogy teljesen hibátlanok vagyunk, de mi hamarabb is ébredhettünk volna. Vagy például az ébresztésünkre ma se reagálnak sokan. Csak két dolog van, mi? Engem 27 évesen kapott el az internet, a gyerekeimet meg elkapja 3 évesen, hogyha hagyom. De nem hagyom, mert egyik gyerekemnek sem, már az 5 éves gyerekem akarja a mobilt, de helyette vettem neki walkie-talkie-t. Tehát, hogy a játszótéren tud kommunikálni, akivel akar, mert nem fogom egy okostelefonnal megterhelni, mint amit az összes körülötte levő gyerek. Okos óra, okos telefon az 5 éves, 6 éves gyereknek. Mondjuk ki szülőként, hogy ez hülyeség. Ez felelőtlenség. Tehát felelőtlenség. Ha már veszek mobilt a gyerekemnek majd 10 éves korába, mert akarom tudni, hogy hol van, az nem lesz okos telefon. Pont. Lehet itt cicomázni, meg PC-skedni, de ezt meg lehet oldani, ez a szülői felelősség. Viszont ez mélyebbre visz, hogyha meg azt kapirgáljuk, amit én dolgozok 14 éves gyerekekkel, 15 évesekkel, 17 évesekkel is, sportolókkal elsősorban, akik élsportolók akarnak lenni, hihetetlen céltudatossággal építik a karrierüket, a La Ligába akarnak játszani, egyiknek most már sikerült is, megkapta a behívó, 16 éves lesz, amire kimegy a La Ligába, és oda akarok ezzel kiukadni, hogy nagyon jó, hogy azt akarod mondani, hogy teljesen ne legyünk mi ilyen önvádlók, mert hogy megvan az egyéni felelősség, 16-18 éves korában egy gyereknek jelenik meg a felelőssége. És ez a coachingjaimon is előjön, amikor kezdik sokat szidni a szülőket, akár a fiatalok, akár az idősebbek, akkor mindig azt mondom, hogy figyelj, lehet egy elcseszett nevelésben részesültél, de neked kapd el azt az életerőt, hogy neked sem az apád, sem az anyád az életerődet nem vehette el. Tehát ha túlélted, és az idióta szüleid, nevezzük így, rossz dolgokat csináltak veled, te akkor azt fogad fel egy tanulópályának, hogy te még akkor is nincs hatalma senkinek fölötted. Említettem a múlt adásban, megint elmondom, nem véletlenül terjesztettem azt a könyvet, amit a David Goggins alkotott, a legnagyobb ultramaraton, meg egyéb teljesítményeket maga mögött tudja, Navy SEAL, stb., hogy nincs hatalmat fölöttem. Tehát oda kellene eljutni, hogy és most reflektálva a digitális eszközökre, meg a téves gyereknevelésre, hogyha valakinek rossz szülők nevelték, vagy nem vigyáztak rá, meg bántották, meg brutalizálták, stb. Értem? Ismerős, Székelyföldön is előfordul ez elég gyakran, meg engem se titomázott sokat az apám, és sokszor hiányzott ez, de azt neki sem engedtem meg, és mindenkinek azt tanítom, hogy ne legyél egy áldozata a szülei nevelésnek. Átveszem az életenergiámnak az irányítását, én átveszem az erőfeszítéseimen keresztül a képességeimnek a kibontakoztatását, és nem érdekelnek másoknak az értékelései, még a szüleimé se. De látod, ez valójában az én rendszerem szerint ezt úgy hívom, hogy felnőtté válás. Így van. Akkor válok felnőtté, amikor azt mondom, hogy apám, anyám, amit jót kaptam, azt átveszem. Jó szándékkal tették. Képesnek kell lennem az, hogy amit rosszul csináltak, azt én látom, de nem azzal a szándékkal, hogy ha gyerek maradok, akkor van az, hogy én őket vádolom, és 60 éves koromban is anyám, apámat pszichologizálja velem egy pszichológus, hanem azt mondom felnőttként, hogy most én következem. És transgenerációs traumákkal traumatizálják újra magukat. És ez a szakemberek bűne is, persze. Mert mindenki évtizedeken át anya-apa sérelmeket, ahelyett, hogy túllépne, azt mondja, figyelj, te most vagy erőteljében, most kell megépítsd az életed, lám te mire vagy képes. Most döntsd el, hogy ezt úgy csinálod, mint anyád, apács, azt meg pont másképpen csinálod, sőt jobban csinálod, nem? Tehát
egyfajta megint, ugye maga azért a generációkról beszélünk, újabb, az egyik ilyen, ami összefeszíti a generációkat, az az, hogy bármilyen problémája van egy generációnak, a következőnek azért a szülei a hibások, akár a technológia miatt, akár nem. Tehát nekünk ebből úgy tudunk kijönni, ha leülünk ezekkel, akár hány éves, 20 éves gyerekünk van, 10 éves, és folyamatosan arról kommunikálunk, hogy egy nagyon nehéz világba kerültünk, ezáltal a hihetetlen gyors fejlődéssel, amire nagyon sokáig vakok is voltunk, vakítva voltunk szándékosan a üzleti vonalak által, de most együtt kell kijönnünk, ez már egy szövetség. De a szakembereknek is el kellene mondani, hogy abba kell hagyni ezt, hogy 30-40 éves emberekkel is egyfolytában, meg könyvek születnek, meg minden is, áldozattá teszik. Tehát egyfajta olyan, mindenki úgy éli le az életét 40-50 éves korában is, hogy ő még mindig a gyerekkorának az áldozatát. Mikor akar ebből kilépni? Ennek van egy komoly irodalma, a sématerápia, és ezt és valóban úgymond annyival most így hogy hallgatlak, hogy legyen egy kicsi konfliktusunk is, hogy nem megy így varázsütésre, mert hogyha vannak mélyen rögzült sémák, például a szégyenséma, önértékelési, tehát azok már kódolt működési történetek. Viszont mit tanít a sématerápia? Hogy ezek rögzülnek érzés szintjén, rögzülnek érzelmem szintjén, rögzülnek gondolat szintjén, és emlékek szintjén. Szuper. Ha ezt valaki megismeri, ajánlom mindenkinek a sématerápiának az alapjának a megismerését, akkor azt mondja, hogy figyelj, nekem elképzelhető, hogy vannak negatív szellemi vírusaim, negatív szellemi sémáim. Biztos, hogy vannak. Maradjunk ennyiben. Oké. És ezt akkor elkezdem nézni a szóhasználatomba, az indulatkezelésembe, millió negatív sémát vihetünk, de ez sem fog megállítani. Még a negatív sémáim sem állítanak meg, hogyha elkapod azt az erőt, amiről beszéltünk a múlt adásban is, hogy önátalakítás, az a csúcsszint. Arra lenne érdemes törekednünk mindannyiunknak, hogy van a szociális elme, aki ide-oda lötyög, a lityi-lötyi, ugye? Tehát, hogyha a szülő erre viszi, az alkoholista barátja arra viszi, akkor arra megy. Átmentünk mindannyian ezen a fázison. Utána jön az autoriter elme, az önirányító elme, amikor már kezdek azért kapizsgálni, és a serdülőkor ez tipikusan jó példa erre, hogy kezdem az irányítást magaménak tenni. Tedd ezt így, fiam, tedd ezt így, lányom. Ez egy jogos dolog. És azután jön a harmadik szint, az önátalakító elme. Tehát, hogyha én az önátalakító elmére törekszem, remélem, hogy egyszer majd elérem 80 éves koromig, akkor azt jelenti, hogy nem érdekel az egész hisztori, amivel az élet megkínált. És láttam traumákat 5 évesen. Tehát nem könyvben olvastam, mint sok pszichológus, hanem most nem akarok erről beszélni, de én tudom, mit jelent a halál. 5 évesen átéltem. Erről ennyit. Valóban, én sem azt akartam mondani, hogy ez csettintésre megoldható, hanem azt, hogy kell a szándék. És ez a szándék, ez olyan, hogy most elmondjuk, és onnantól kezdve lehet valakinek szándéka az, hogy saját szándéka nincsen ennek a letételére, hanem ő áldozatként akar tovább élni, aztán az, hogy teszi le, az más, de azon nem tudunk segíteni. Tehát, hogy mindenképpen egyszer csak azt kell mondania valakinek, hogy elég volt abból a fajta gyengeségből, sikertelenségből, és utat keresek. Aztán, hogy ezt ember segít, könyv segít, Isten segít, valami, ugye ezek mind nagyon fontos pillérek lehetnek. A generációk összefogására, vagy hogy a sebnek a gyógyítására akarok még visszatérni, mert eleve az, hogy együtt vagyunk a páncba, együtt jöjjünk ki belőle, ez egy jó dolog. A másik az, hogy vajon kell arról beszélni, hogy mit tanulhatnak a fiatalok az idősebbektől. Mi az, ami számukra hihetetlen fontos, mert ebben is a tudósok, a média, a nem tudom milyen olyan újságírók, meg technológia rajongók elkábítják őket, és csomó cikk jelni meg, hogy minden tudás, ami nekünk van, az elavult az ő számukra, semmit nem tudnak az öregektől tanulni, vagy a középkorúaktól se. Annyira megváltozott a világ, mint hogyha teljesen új univerzum jött volna létre, holott az emberek ugyanazok, ugye? Na most erre mindig, valahogy elnézést kérek a nézőktől is, nekem a sport jut eszembe mindig. Tehát amikor egy karate dojóba te bemész, és ott van a nagymester, próbáld ne tisztelni. Próbáld meg ne tisztelni, és akkor
érzed azt, hogy ezt nem tudod nem tisztelni egy hadnanos mestert, akár már egy feketeöves egyszerű sodant. Tehát, hogy van a mai generációban sajnos, és én ezt nyíltan el szoktam mindig mondani, a tisztelet nincsen megértve. És amikor a fiatalokat hallom, mondtam, hogy kócsolok egész fiatalokat, 14 éves a legkisebb ügyfelem, hogy ők nagyon gyorsan akarnak vezetői pozícióba kerülni. Tehát 20 éves gyerekek már akarnak vezetői pozícióba kerülni, mert ahogy mit mondod, elkábított őket a média, hogy erőfeszítés nélkül néhánynak sikerült most néhány YouTube meg Instagram sztorival megcsinálni ezt, de nem ez a normális. Akkor azt mondom, hogy te figyeled a focit. A Barcelonában tudod, ki volt a legfiatalabb, a Yamal. Vagy ott van a Güller. Ezekért a gyerekekért 16 évesen kifizettek 60 millió eurót. Egyikért 60-at, másikért 62 millió eurót. Szerinted, amikor bement az öltözőbe, ő azt akarta, hogy ő legyen a csapatkapitány? És akkor így általában meg szokták érteni. Tehát, hogy van egy tisztelet barátom, neked vannak szüleid, nekem vannak szüleim, ők voltak előttünk. Nem beszélnek erről ezek a elpuhult pszichológusok, hogy akiket te említettél, hogy az életet kaptuk valakitől. Tehát van egy első érkezésnek a pillanata. Ha te bemész valahova, akkor köszönsz oda, ugye? A mai gyerekek nem köszönnek, mert nem tanították meg őket köszönni, és ennek is értem ezt, hogy komplex, mert szegények miután ugye egész nap majdnem droidként élik a telefonukat, nem tudnak már verbálisan úgy kommunikálni, és tényleg olvastam erre kutatásra, hogy sokszor az a bajuk, hogy félnek, hogy hogyan szólítsanak meg egy 40-50 éves embert. De azért valahol remélem, hogy egy kicsit ez is fog terjedni, hogy van egy alapvető tisztelet barátom. Te köszönsz előre egy 40 éves embernek, és nem várod meg azt, hogy ő köszönjön. Miért? Csak azért, mert ő előbb érkezett. Igen. Úgy, ahogy egy öltözőbe, ha bemész, akkor fogsz köszönni a Messinek, ha ő a csapatkapitány éppen, és te hiába vagy a 16 éves Yamal, vagy a bármelyik tehetség. Tehát és a sport ez meg szokta tanítani az embereket, hogy azért ott a tapasztalatot, a mesteri szintet valahogy kellene tisztelni, és én értem a fiatalokat, elég gyorsan meg szoktam velük kapni a hangot, hogy ők kiábrándultak a hiteltelen papolókból, a hiteltelen szülőkből, és az meg valóban azt tegyük be a saját bűnünként, hogy X generációsokként mi eszméletlenül sokat dolgoztunk. Tehát én is tudom, és bántam is a nagyfiammal, hogy voltak idők, amikor még többet kellett volna vele lennem. Hiába, hogy voltam az átlag apához képest sokkal többet, de valószínű, hogy mégsem annyit, amennyit kellett volna együtt lenni. Tehát, hogy mi a túlteljesítők, az X generáció az egy ilyen túlteljesítő. Nekünk nem kell arról beszélni, hogy a munka az nem esít, meg mindenfajta szlogenekkel lehetne így dobálózni, de valóban kiszakadtunk a kommunista elnyomásból, meg akartuk csinálni a pénzeket, meg akartuk csinálni a szabadságot. Ezt látom az X generációban. Rengeteg sikersztori született. Ők jogosan mondhatják azt, hogy figyelj, azért ez egy kicsit brutális élet volt, én nem akarok így élni. Ezt én értem, és akkor mindig felszoktam tenni a coachingom, és akkor hogy szeretnél élni? És amikor előveszi azt a történetet, hogy hogyan lehetne könnyen élni, akkor elmondom neki, figyelj, nem az én tanításom, buddhistáktól kezdve kínaiak, mindenki megtanította már. Nem tudsz 3 dolgot kikerülni az életbe. A bizonytalanságot, tehát hogy bizonytalan vagy a környezetben, magadban elég bizonytalan, az erőfeszítés és a fájdalmat. Ez a szülés sem volt egyszerű, tehát a szülés is véres és fájdalmas, szegény nők tudják a legjobban, hogy milyen, mi férfiak fogalmunk sincs erről, tehát ott van egy igazi megpróbáltatás, amin a nők keresztül mennek. Én minden nőtnek úgymond élő szobrot állítanák ezért, hogy amin keresztül mennek ők egy szülés során. Amikor ők a mi életünket brutálisnak tartják, és azt gondolják, hogy olyat azért nem akarnak, pedig azért az apánkék élete még sokkal durvább volt, a nagyapáméké még sokkal durvább volt, tehát a miénk ahhoz képest már egy kicsit lazább volt. De valóban. Még ezt sem akarják, de ők a Ronaldo életét akarják élni, akkor ők nem látják, hogy mit dolgozik az ember. Az nem a napi, nem tudom, 8-10 óra edzése, hanem előtte ott van már 2 órában, és még utána ott marad 2 órán keresztül, és rúgja a labdát, amikor már az összes többi csapattársa hazamegy, sztársportolóként is, vagy a Puskás öcsi az úgy járt iskolába, hogy fától fáig sprintelt oda-vissza, és minden percét azzal töltötte, hogy abban a fejlődésben lépkedett millimétereket, centimétereket előre, amire ő fókuszált, akkor
kiderül, hogy ez a buddhista tanítás, vagy bármi más, ez egy alap, nincs más út. Nincs más út. Nincs Ezt más a fiataloknak valahogy meg kell értetni, hogy ez a művilág, tehát jött egy virtuális világ, és még nem beszéltünk egy szót sem a mesterséges intelligenciáról, ami meg még a gondolkodásról is le fog szoktatni minket, ha hagyjuk. Tehát ennyire tök egyszerű. De a gondolkodás képességedet is mesterségesen saját akaratból, szándékból lehet fenntartani, milyen kemény világ. Ilyen az világ történelemben nem volt, hogy az összes ember kénytelen akarattal a képességét fenntartani, hogy ő elemezze helyzeteket, hogy ő, mert most már mindenki hozzáfér, azt mondja, írd meg, elemezd, oda megkapod, kész, és már nem te csinálod. De most ne térjünk erre ki. Én visszatérnék erre a másik konfliktus forrásra, amit megint csak úgy látom, hogy mesterségesen generálnak, ez a hiteles szülő, vagy nem hiteles. Tehát azzal, hogy ennek külön szakirodalma, nem szakirodalma lett, hanem irodalma, mert nem szakirodalom ez, hanem mindenféle magazin ember ott írkál dolgokat, és elbizonytalanítja a fiatalokat, hogy azt mondja, hogy hát nehogy már, ha valaki elvált, akkor az nehogy már, az nem hiteles arról, hogy ő a házasságról beszéljen. Hát könyörgöm, ezzel olyan szakadékot, egy bűntudatot keltenek a felnőtt generációval, mindenkinek vannak hibái, mindenkinek. Hogy ha neked hibáid voltak, akkor te hiteltelen vagy. Ez nem így van. Ugye a gyerekek megtanulhatják, ami jót teszek. Én ezt mondom a gyerekeimnek, figyelj, amit mi jól csinálunk anyáddal, azt tanuljátok meg. Ezt és ezt mi azért nem csináljuk olyan nagyon jól, csináljátok másképpen. De amit mi mutatunk, az az egyik örökségünk. A rossz mutatása is örökség, mert tudod jobban csinálni, de ezt így tudatosan kell meg. De a többi az, amit mondok. És az, hogy én tévedéseimből le tudok szűrni egy következtetést, azt nem hallgatják meg, mert én hát nem annyira hiteles. Mert hát ő is elrontotta. Ha ő is elrontotta, attól miért ne lehetne hiteles abban, hogy ő egy következtetését, egy igazság, maga a szenvedésének a termékét oda akarja adni. És ezt a generációk közé vert ékkel, és azzal a bűntudattal, hogy egy egész nemzedék hiszi azt, hogy ő majdnem semmibe se hiteles. Ki az, aki ma a házasságukról hiteles, hogy beszéljen, mert annyira minta? Attól még beszélni kell, csak ez a hitelességi kérdés. Itt nem mindenki mester-mester házas, nem mindenki mester-mester munkavállaló vagy vállalkozó, és csak azok beszélhetnek. Ez inkább a tudománynak a diktatúrája, hogy azt akarja mondani, hogy a gyereknevelés, meg minden az annyira tudományos dolog, hogy bízd a szakemberekre, csak ők mondhatnak, mert ők aztán nagyon hitelesek meg a tudományos kutatásokra, de te otthon akkor nem fogod hozzátenni, plusz a gyereked nem fog benned bízni. Tehát azért akarom rombolni ezeket a bástyákat. Értem, hogy fontos a hitelesség, de az is hiteles, hogy öregebb vagy, és megszívtad, és nem jól csináltad. És azt tesz téged hitelessé, hogy megbántad. Azt tesz hitelessé, hogy felfedezted azt a dolgot, hogy te azt rosszul csináltad. És azt mondod nekik, gyerekek, én ezt felfedeztem, hogy ezt rosszul csináltam. Hát ennél nagyobb hitelesség kell, de ha rosszul csináltad, akkor már ne szólj egy szót se, ugye, mert ez között óriási különbség van. Azon gondolkodom, hogy ugye van az a régi ősi mondás, hogy vess el egy gondolatot, arass egy tettet. Vess el egy tettet, aradsz egy szokást. Vess el egy szokást, aradsz egy jellemet, vess el egy jellemet, és aradsz egy sorsot. Hogy ebben ezt lehet, ha ezt valaki igazán mélyen megérti, vagy akkor egyszerűen kicsit rend kezd lenni az életében. Tehát, hogy a gyerekek is, hogyha azt mondják, hogy oké, lehet, hogy apám hibázott, és azért hiteltelen, mert nem érte el azt, amit szeretett volna, hiába kínlódott annyit, akkor is azt mondom, hogy kezd el azon a gondolaton erősíteni az új szokásaidat, amivel te bebizonyítod apádnak, hogy lehet jobban tenni. De ne úgy kezded el, hogy erőtlené válsz, és csak kommentálsz, és kommentelővé vedd lesz, komment húszál rá, hanem mondd azt, hogy kedves apám, látom, hogy te próbálkoztál, nem úgy sikerült, ahogy te akartad, de valamit elértél. Én másképp fogom csinálni, és új szokásokat alakítok ki, új cselekedeteket, és új sorsot fogok mutatni, ami jobb lesz, mint a tiéd. Tehát ott van a probléma, hogy nincsen alternatíva. Amikor én 30 éves embereket látok, hogy ott laknak a szüleiknél, 35 éves mama hoteles gyerekekről, akkor ott összekavarodott az egész történet. Tehát ő nem értette meg azt, hogy neki az autonómiáját meg kell szerezni akkor is, ha hiteles volt a szülő, ha hiteltelen volt a szülő.
Tehát, hogy és meg kell köszönni. Persze. Mert ez a tisztelet, az a szülőnek a tisztelete, nem, hogy az, hogy te megveted a lábad, arra veted meg a lábad, amit láttál otthon. Azt azért tisztelned kell, akár rossz volt, akár jó volt, de abból tudsz te építkezni. Az nem lehet úgy, hogy azt te gyűlölöd, utálod, mert nem csak rossz volt, tehát olyan nincs, hogy tényleg csak. Hát van ilyen, de az már egy azok beteg, a ritkasságok, az egy nagyon beteg nagyon dolog. Tehát, traumatizált valaki. Igen, tehát az egy betegség, ott már sok a probléma. Akkor valóban, tehát a panaszkodásnak a kultúráját kellene egy szóval a gyerekekben is csökkenteni. Tehát mi magyarok, de nem csak a magyarok, hogy ne csak erről beszéljünk, azért most már Amerikában is nagyon erősödik. A Carol Dweckék a Stanfordról szintén bemutatták, azt hiszem már olyan 15 éve a fejlődési szemléletben bárki utána tud nézni, hogy nem lehet egy gyereket állandóan dicsérgetni. De aranyos, cuki vagy, stb., mert erőtlené teszed. A Carol Dweckék leírják, nem nekem kell elhinni, hogy az erőfeszítést, hogyha dicsérem a gyerekben, az sokkal jobb. Ugyanis ha túl dicsérem a gyereket, és ez Amerikában is egy probléma, Amerikában is kialakult egy erőtlen generáció, akkor ő már nem fogja kockáztatni a következő megmérettetés során, mert amúgy is én jól vagyok, ha meg most próbálkozok, akkor lehet, hogy elveszítem azt a koronát, amit a szülő a fejemre tett. És itt van egy nagy szülői tévedés, hogy volt az egyik, a mi generációnkat még a Benjamin Spocknak a hülyeségeivel traktálták, hogy hagyd ott a gyereket, hogy sírjon, és ne szoptasd meg, amikor a szegény gyerek sírt, és az egy hülyeség volt, megtömtek, nem tudom, 50-szer adták ki ezt a könyvet, mert amit mondtál az előbb, az ideológiai fertőzések. Tehát arra kell nekem vigyáznom, hogy én amikor gyerekként megszülettem, tehát hogy van egy természetes energiám, és ez se másnak a gondolatai, se még a saját hülyeségeimnek se engedjen meg, hogy elvegye ezt a természetes erőt. Én minden coachingom során az természetes erőre próbálok hatni, és hogy azt fedezze fel az ember, ami neki megvan. Csak valahogy vagy a szülői tévedésekre hárítja, vagy valamilyen ideológiába kapaszkodik bele, és elveszíti azt, ami neki megvan. És ez azt jelenti, hogy elveszíti a küzdőképességét, elveszíti a mentális állóképességét, elveszíti az önbizalmát, elveszíti az eredményeket, és akkor ott áll, hogy el kell mennünk pszichológushoz, vagy betépek, vagy pszichológushoz megyek, és ez nem lesz jó. Tehát, hogy ebben jó, amit te csinálsz a csatornáddal, hogy rendet teszel ebben a katyvaszban, mert egy mentális katyvasz van. Tehát nagyon kevés, nagyon komoly emberek vannak, akik nagy tanítással bírnak, meg lehet nézni a nagy Stanford, Harvard, stb. Kutatókat, a nagy sportolókat, a Ronaldót említetted az előbb. Nekem sosem volt szimpatikus a Ronaldo, de mindig tiszteltem azt a teljesítményt, amit letett. Az, hogy reggel 6-kor ott volt még a többiek előtt az edzőteremben, naponta 3000 felülést csinál, tehát, és 40 évesen lefutja a 20 éveseket. Akkor gondolom már nincsen vitára szükség, ugye? Még egy dolgot szeretnék veled igazoltatni, vagy cáfoltatni, mert te vagy ennek a szakembered, de én azt, ha nagyon össze akarnám foglalni a nevelés és a generációs kapcsolódás, mert ugye mindig, hogyan lehet ezt temetni, ezt az árkot, és összehozni a generációkat, mert szerintem nincs sikeres generáció az előző generációk tapasztalatainak, a kudarcainak és sikereiknek, a tapasztalatainak az átvétele nélkül. Ha ezt lekuplungolják, akkor ők maguk kell megszerezzék zéróból, az nagyon-nagyon nehéz, és 70 éves korukig megy. De ha én szülőként, most te említetted ezt a példát, ha én szülőként tehát az élet nem kényszeríti erőfeszítésre a gyerekeket, ma lehet erőfeszítés nélkül élni. Ha én szülőként, ezt hívják úgy, hogy degenerált generáció. És csak is tudatosan, szándékosan, akarattal tudom erőfeszítési helyzetbe tenni. Ha én szülőként a gyermekemet erőfeszítésre késztetem, ez nem veréssel, vagy bármilyen fondorlattal erőfeszítésre késztetem, akkor az a gyerek erős lesz, az ereje cselekvővé teszi, cselekvésének rengeteg sikere lesz, és tisztelni fog engem is, és tisztelni fogja önmagát is. Ha szülőként én nem kényszerítem, ez egy ilyen szó, erőfeszítésre, akkor ő gyenge lesz, nem akar cselekedni, nem lesznek sikerei, és élete végéig engem fog, generációs problémaként engem fog hibáztatni, és egy áldozat lesz, akit a pszichológushoz tudok kikezelni. Ez ugye visszaigazolod, hogy például ez az egy séma. Muszáj létrehozzon a környezetet, tehát a korábbi adásban beszéltünk arról,
ezt mutatja a neuroplaszticitás, ezt mutatja az epigenetika, bárki nézzen utána, már egy Wikipédia szócikk is sokat segít ebben, hogy mit mutat a neuroplaszticitás. Tehát, hogyha most már egyértelműen látjuk, hogy még az idősebbek is, az 50 évesek, 60 évesek is tudják az agyukat módosítani, nem betépve, hanem hogy olyan információk, olyanokat olvas, olyan ingereknek teszi ki magát, elmegy egy forró jogára 40 fokra, 90 percet, akkor fog módosulni az agya. Tehát magyarul, amit te mondasz, nagyon jó, hogy a környezetet kell nekem előállítanom. Tehát ha nem akarom, hogy az agyam, vagy az egész testem csak úgy elpuhuljon, és úgy kények kedvére össze-vissza fejlődjön, akkor meg kell keresnem azokat a környezeteket, ahol állandó kihívásnak van téve az agyam és a testem. A joga erre kiváló, az astanga erre kiváló, a hat joga erre kiváló, bármelyik karate terembe menj el, hidd el, hogy el fogod hagyni a komfortzónádat. És úgy, hogy olyan mesterek kezébe kerülsz, akik óvatosan, adagolva nem fognak agyonverni, hanem szépen fogják neked adagolni azt, hogy a tudásodnak megfelelően 6 hónap múlva fognak odaengedni egy küzdelembe. Addig csak tanulsz. És hogyha ezt te vállalod, ezeket a környezeteket, akkor, de ez lehet úszás vagy bármi, akkor fogsz fejlődni, hanem az agyad elpuhul. És ez generációs szinten azt jelenti, hogy ameddig a gyerek kicsi és nem tudja ő maga eldönteni, addig a szülőnek érdemes ezt megtenni, érdemes ebbe a helyzetbe hozni, mert a generációs kapcsolódásnak, én örülök, hogy eljutottunk legalább egy ilyen nagyon komoly magig ma, mert erről térjünk vissza, nagyon érdekes az egész generációs kérdés, hogy a generációs kapcsolódásnak a záloga az, hogy én erőfeszítésre késztetem, amiből neki olyan ereje származik, ami miatt önmagát is és engemet is tisztelni fog, és meg fogja köszönni örök életére, viszont ha megóvom, mert modern vagyok, és hadd legyen neki jó, és akkor egy örökgyenge, sikertelen, engem vádló, 50 éves korában is a 80 éves szüleit fogja vádolni gyerek lesz, amiben sohasem lesz generációs kapcsolódás. Tehát legalább én örülök, hogy valahogy ez így összeállt, mert hát ha tudást is, és optimizmust adunk az embereknek, hogy van kapcsolódási lehetőség, de az a munkán keresztül van. Ez van, és eszembe jutott, hogy láttam, hogy meghívtad a Huszár Árpit, aki egy nagyon hiteles mester ebben a témában. Én jól ismerem őt, és én emlékszem, amikor a gyerekét kezdte nevelni ökölvívással. És hogy mi nőtt ebből ki egy ökölvívó klub, aki már Európa bajnokokat ad, meg magyar válogatottakat ad, egy gyergyói kezdeményezés. 13 vagy 14 éve láttam én azt a legelső edzéseit. És ő is megmutatta azt, hogy meg kellett még a saját feleségével is küzdenie, ugyanúgy nekem is volt hasonló kísérletem, és tudom, hogy a nők óvni próbálják. Én azt értem. De a korábbi években, vagy a korábbi évtizedekben ez az óvás legitim volt. Ma már nem kell óvni a gyerekeket, mert az egész arra épül ki, a puha vatta vesz körül minket. És hogyha a gyerekednek szeretnéd azt, hogy egy életerős legyen, mert hogy egy szülő se szeretne rosszat a gyerekének. A mi szüleink is sem akartak rosszat nekünk, tévedtek, oké, lapozzunk tovább, az is jó volt valamire az a tévedés. De valahogy ez tényleg egyetértek veled, hogy sokan ezt úgy kezelik, egész komoly generáció kutatók is, hogy nincs itt semmi baj, uraim, hogy itt ez az a tipikus generációs konfliktus. Nem. Totálisan más generációs konfliktusról beszélünk. Úgy, hogy a normális generációs konfliktusra rátevődött még egy. Tehát ennyire degenerált, fizikailag mozgásszervi betegségekkel küszködő generáció, már a miénk az. Ma hangsúlyozom, 15 000 csípőprotézis van évente Magyarországon, és azt hiszem a világon 1,2 milliót helyeznek be évente. Az ülés miatt, az állandó autóból be, irodaházba be, a fűtött meleg irodába nem fogod felfedezni az életerődet. És ez csak romlott, igen. Nagyon szépen köszönöm, és valóban ne higgyük azt, hogy ha régen magától helyreállt egy gyengülő generáció, ezelőtt 100 évvel, és azelőtt 1000 évvel, és 2000 évvel is, ha gyengülgetett 16 éves korában, 20 éves korában össze kellett szednie magát, helyette nem szántott senki, és akkor ilyen halt. Meg volt katonaság, én nem akarom a katonaságot védeni, mert nagyon kemény volt román katonaságot végigvinni, 9 hónapot, meg vannak, akik végigvittek még másfél évet is, de arra emlékszem, hogy mi a katonák azt mondtuk, amikor legelőször engedtek,
hogy az első 3 hónap minimum megérte. Azt üzenném minden gyereknek, minden fiatalnak, aki minket hallgat, hogy olyan életerővel bír, amit ha ő aktivál, mindent meg fog oldani. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nem fog magától helyreállni semmi, csak akkor, ha a szülők és maguk a gyerekek is akarják, és ebben egy szövetséget kell alkotni. Minden, aki azt írja, hogy itt óriási probléma, ne hallgassunk egymásra, az a gyerekeknek is ártani fog. Nem csak a szülőknek, akik úgy érzik, hogy ő rájuk nem hallgat senki, össze kell fogni, mert hihetetlen gyorsan változik a világ, és a legjobb szándékú ember, akinek nincsenek érdekei a te esetedben, az mindig anyád, apád lesz. Olyanok ők, amilyenek, de mégiscsak ők vannak ott. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy együtt voltunk. Én is köszönöm a meghívást. Aki nem iratkozott volna föl, és tetszik a csatorna, azt azért mondom, mert a számok azért fontosak, mert annál több emberhez eljutunk. Mindenkihez nem akarunk eljutni, de aki olyan ember, az nyilván tartozon ehhez a közösséghez, aki meg akar erősödni, aki képes szembenézni ezekkel a dolgokkal, és a kommentek és a lájkok azok az algoritmust ugye etetik, tehát kell, hogy ő több embernek mutassa maga. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, hajrá együtt!